Jó estét kívánok, kedves nézőink! A Makói Városi Televízió 18 órai keddesti híradóját látják. Köszöntöm Önöket! Érkezzenek legfontosabb híreink! Sztárok és helyi előadók szórakoztatták a makóiakat a Majálison. György István. Már csak 2 hónapig érvényesek a járvány alatt lejárt okmányok. 65 millióból újítják fel Pitvaroson az idősek napközi otthonát. Nem csak a fiataloknak kedveztek a szervezők, hanem a felnőtteknek és az időseknek is a koncertek tekintetében a Majálison. Többek között fellépett Nika, Verép Tamás és az USNK, valamint a makói Welcome Back is. A délutáni színpadi műsort Merényi Nikolett és Kiszeli Zoltán párosa nyitotta meg, akik jól ismert operett és musical válogatással örvendeztették meg a közönséget. A Majális következő zenei felelőse volt Veres Mónika, művész nevén Nika, akit a nagy érdemű a The Voice tehetségkutatóból ismerhetett meg jobban. Az aranytorkú énekesnő megosztotta, hogy milyen zenei repertoárral érkezett a Marospartra. Amikor külön járok koncertezni, akkor azt kell rólam tudni, hogy soha nincs egy előre összeállított dallistám, hanem mindig feltérképezem, hogy éppen milyen embereket látok a közönség soraiban, és hozzájuk próbálom alakítani az én kedvenc dalaimat. Az összes dal, ami repertoáron van, az nekem nagyon fontos és nagyon közel áll hozzám. A mai nap elhoztam saját dalokat is, igazából kevesebbet, és az én nagy kedvenceimet, például Katona Kláritól hoztam, Cserháti Zsuzsitól, Whitney Houstontól, tehát ezek az előadók nekem nagyon meghatározták a magánéletemet is, nem csak a zenei kis pályafutásomat. Nikát váltotta Verép Tamás, aki szintén a saját dalok mellett feldolgozásokkal lepte meg a közönséget. Dalpremiernek lehettek részesei a makóiak, amelyről többet tudhatott meg stábunk. Egy évek óta dédelgetett terv volt az, hogy én megpróbálok egy picit profilt váltani, és a könnyűzenei dolgaimat, ami R&B és trap szól, és minden olyan új hangzás, amit én szeretek hallgatni és csinálni is, azokat egy új néven adjam ki. És ez most manifestálódott így az életben, úgyhogy nagyon izgatott vagyok, hogy így élőben hogy fogja majd fogadni a közönség. Alapvetően ez a Senki-senki című dal, ez azért nem feltétlenül egy majális nóta, vagy egy ilyen szabadtéri fellépős, egyedüli előadós dal, hanem ez leginkább ilyen klubokba, meg hát elsősorban inkább ilyen hálószobába és egyéb helyekre íródott, úgyhogy nagyon kíváncsi leszek, hogy itt hogy fog sülni. Az előadók sorát tovább gyarapította a USNK, erdélyi magyar rap duó, akik az X-Faktor 8. évadának győztesei voltak. A fiatalok nagy örömére a srácok is színpadra léptek. Az estét a makói zenekar a Welcome Back műsora koronázta meg, akiket a marosparti közönség először láthatott nagy színpadon. Én nagyon boldog vagyok, hogy végre debütálhatunk itthon, meg nagyon érdekes lesz majd, hogy tetszünk a közönségnek, úgyhogy csupa pillangóval a gyomrunkban állunk majd föl, boldogan. Már nagyon vártuk, 2 éve várjuk ezt a pillanatot, igen. Igen, és ráadásul nem csak itthon debütáló, hanem ez a debütáló koncert, úgyhogy oda kell tenni magunkat. Ez az első komolyabb ilyen fél órás. Csak sajátokkal készültünk, és tetszési sorrendben, ahogy nekünk tetszett. Teljesen vegyesen, lesz benne szerelmes, lesz benne parti, lesz benne odaverős, minden lesz, amit el lehet képzelni. A zenekar reméli, hogy a nyár folyamán újra színpadra állhatnak és a makói közönségnek, illetve más zenekedvelőknek is énekelhetnek. A Marosparti Majálisról készült hosszabb összefoglalónkat a Csütörtöki Társalgó című színes kulturális magazinunkban tekinthetnek meg. Már csak 2 hónapig, június 30-áig érvényesek a koronavírus járvány miatti veszélyhelyzet alatt lejárt okmányok. Többek között vonatkozik ez a személyi igazolványokra, a jogosítványokra, útlevelekre és a forgalmi engedélyekre, közölte a miniszterelnökség területi közigazgatásért felelős államtitkára György István közösségi oldalán.
A koronavírus járvány miatt a kormány döntésének megfelelően 2020. november 3-ától rendkívüli jogrend lépett életbe Magyarországon. Hazánk egész területére vonatkozóan hirdették ki a veszélyhelyzetet annak érdekében, hogy a kormány gyorsan tudjon reagálni a világjárvány következményeire, a magyar állampolgárok egészségének és életének megóvása érdekében. Az ezen idő alatt lejárt okmányok érvényességi ideje is kitolódott, azonban egy fontos dátumhoz közeledünk, amelyre a napokban hívta fel a figyelmet György István. Már csak 2 hónap áll rendelkezésre arra, hogy a pandémiás járvány idején a veszélyhelyzet alatt járt okmányok meghosszabbítása megtörténjen. Ezt a jogszabály értelmében 2022. június 30-áig lehet megtenni. Számos olyan élethelyzet van, ahol a lejárt okmányok kellemetlenséget jelentenek, például ilyen a banki ügyintézés, vagy akár a postán az ajánlott levél átvétele, vagy a patikában bizonyos gyógyszerek kiváltása, de ilyen a utazási támogatás is, és ilyen a közösségi bérletek megvásárlása is. Ezért arra szeretném önöket kérni, hogy nézzék át okmányaikat, és akiknek az okmánya elsősorban, ugye a személyi okmányokra gondolok itt, a személyigazolványra, az útlevélre és a jogosítványra, 2020. március 11-e, és 2022. május 31-e között jár le. Feltétlenül éljenek a lehetőséggel, és minél előbb, hogy ezeket az okmányokat megújítsák. Személyi okmányok esetén a kormányablakokat kell keresni, akiknek pedig a műszaki engedélye járt le, azok a gépjárművizsgaállomásokon tudják meghosszabbítani ezeket. A kormányablakok az ország több mint 300 helyszínén, akár időpontfoglalás nélkül is fogadják az ügyfeleket. Az utolsó pillanatra hagyott ügyintézés jelentős problémákat okozhat, ezért érdemes időben rendezni ezeket. A kiszombori határrendészeti kirendeltség 2021. évi tevékenységéről kapott bővebb tájékoztatást Makóváros önkormányzatának képviselőtestülete a legutóbbi testületi ülés keretében dr. Eberhard Gábor rendőr ezredestől. Többek között szó volt az illetékességi terület bővüléséről, a határforgalomról, a bevándorlók számáról, a bűnügyekről, valamint az együttműködéseikről is. A koronavírus járvány nagyban megnehezítette a kiszombori határrendészeti kirendeltség kollégáinak a munkáját. Dr. Eberhard Gábor rendőrezredes kiemelten ejtett szót a hozzájuk tartozó illetékességi terület változásáról. A belügyminiszter úr meghallgatta és egyetértett azzal a kezdeményezésünkkel, hogy az újszegedi térség, tehát a Szőreg városrészeke része, illetve az újszegedi térségnek a külső kerület részeit a kirendeltség kapja meg illetékességi területre, lévén, hogy a szakmai gyakorlat is erről szólt, ugye tőlünk a Tisza folyótól nyugati irányba a Szeged határrendészeti kirendeltségnek is van elég rendesen feladata, tehát nyilván az, hogy ők még átjöjjenek a városon és átjöjjenek a Tisza folyón meg a hidakon egy-egy jelzésre, migráns megjelenésére intézkedni, tehát okozott nekik is nyilván kihívás, mi meg úgyis itt voltunk ezen az oldalon, mentünk, tettük a dolgokat, de nyilván ezt jogszerű keretek közé kellett terelni. Hozzátette, az illetékességi területük szinte országosan is egyedülálló a hármas határ térsége miatt. A rendőrezredes kiemelte a járműparkuk fejlesztését, illetve olyan felszereléseket és kézi eszközöket kaptak, amelyek érdemben hatékonyan tudják segíteni a munkájukat. A beszámolóból kiderült, hogy a migráció még mindig sok feladatot ad a határőröknek, és a zöld határon is mindig van teendőjük. Ahogy említettem, a fő feladataink ugye a határforgalom ellenőrzéshez, zöld határhoz kapcsolódnak. A zöld határ vonatkozásában, ugye tegnap a bizottsági meghallgatásokon is beszéltünk arról, hogy az, hogy most tavaly az a több mint 7000 fő, akit a zöld határon, zöld határ térségében a kollégák intézkedés alá vontak, hogy ez most sok vagy kevés. Én úgy gondolom, hogy azért ez egy elég komoly létszám, főleg, hogyha azt nézzük, hogy 2020-ban és csak egy évvel korábbi időszakról beszélünk, ez a létszám olyan 3000 fő volt. És higgyék el nekem, és hogyha azért mégiscsak a napi hírekre hivatkozunk, és mindenki lát, olvas, követi az eseményeket, azért lehet látni, hogy azért a világ különböző országaiban mindig vannak olyan helyszínek, és mindig vannak olyan események, ahol kifogyhatatlan bázisként folyamatosan megindulnak emberek.
a távol-keleti országok állampolgárai, illetve közép- és dél-afrikai bevándorlók is megjelennek. Ezeknek az illegális személyeknek a létszáma változó, a párfűs mellett a csoportos megjelenés is jellemző. Szó esett a határforgalom ellenőrzéséről és a bűncselekmények számáról is. Minden adatról szemléletes diagramok tanúskodnak, hogy a grémium tudjon viszonyítani az elmúlt évekhez képest. Eberhard Gábor köszönetet mondott az önkormányzatnak és a lakosoknak a támogatásért és a közös együttműködésért. Pitvaros egyik legmostohább sorsú közintézményét tudjuk felújítani nem sokára, egy top pluszos pályázatnak köszönhetően, mondta el televíziónknak Radó Tibor. A település polgármestere rávilágított. Az idősek napközi otthona számos igen fontos szolgáltatásnak ad helyet, így az épület modernizálása mindenképpen a település időskorú lakosságának javát szolgálja majd. A Pitvarosi Önkormányzat a közelmúltban elnyert egy 65 millió forintos top pluszos pályázati forrást, amiből végre fel tudják újítani a falu központjában található idősek nappali klubját. Radó Tibor polgármester stábunknak elmondta, a szóban forgó épület nagyon régen épült polgári családi házként, de már évtizedekkel a rendszerváltás előtt is szociális intézményként funkcionált, melynek felújítása már régóta esedékes volt. Pitvaros egyik legmostohább intézményét sikerül végre felújítanunk, amire nagyon-nagyon sok éve várunk. Konkrétan már elődeim is tervezték, hogy valami pályázati forrásból megpróbálják felújítani az épületet. Teljes mértékben megújul energetikailag. Tehát nyilászáró cserék, hőszigetelés, homlokzati hőszigetelés, teljes fűtési rendszer csere egy hőszivattyús, nem is egy, hanem több eszközből álló hőszivattyús rendszerben. Tehát minden, ami energetikával kapcsolatos, az teljes mértékben felújításra kerül, illetve nyilván, ahol a homlokzathoz hozzányúlunk, ott az egyéb követelmények, mint például az akadálymentes feljáró, akadálymentesítés a belső-külső nyilászárókoknál, ennek kötelező jelleggel meg kell történnie. Hozzátette, emellett napelemeket is tudnak felszerelni a tetőre, amelyek beszállnak majd a villamos energia előállításába. Van néhány olyan feladat, melyek elvégzése szükséges, viszont a megnyert pályázat nem terjed ki rá. Ilyen például a padlózat cseréje, ezt az önkormányzat önerőből igyekszik majd megvalósítani. Székely Renáta intézményvezetőtől megtudtuk, a pitvarosi idősek előtt reggeltől délutánig nyitva áll az intézmény, a szociális étkeztetést is itt bonyolítják le, és a házi gondozást nyújtó kollégáik is innen járnak ki azokhoz, akiknek ápolásra vagy segítségre van szükségük. A szakember elmondta, hogy hogyan tudnak majd profitálni a modernizálásból. A költségvetésünk ezáltal biztosan, hogy kedvezőbb képet fog mutatni, hiszen kevesebb lesz a kiadásunk, illetve bízunk benne, hogy amit mi szeretnénk, mint a szakma, hogy minél több időset ezáltal be tudunk csalogatni, és több ellátottnak tudunk szolgáltatást biztosítani. Jelenleg az idősklub 30 fővel működik, többé-kevésbé majdnem mindenki beszokott jönni minden nap, de célunk, hogy a foglalkozásokat, azokat kibővítsük, a fejlesztő foglalkozásokat, hogy minél több előadást tudjunk tartani az időseknek, és ezáltal nagyobb térre lenne szükségünk, ami bár nincs benne a pályázatban, ezt említette polgármester úr is, de bízunk benne, hogy ezt is megoldható lesz majd. Mint megtudtuk, az épület előtt fut majd a jövőben a Mezőhegyes és Csanádpalota közébe tervezett kerékpárút, ezért a pitvarosi rendőrrös előtti parkolóhelyek megszűnnek. Az önkormányzat azonban igyekszik olyan megoldást találni, hogy a szóban forgó szociális intézmény udvarát nyissák meg, és ott alakítsanak ki új parkolóhelyeket. Felemás játékot mutatott be a Makói KC a Körös Tarcsa ellen a hétvégén. Míg az első félidőben fej-fej mellett haladtak a csapatok, a másodikban a vendégek teljesen átvették az irányítást, és megérdemelten vitték el a két pontot az Erdei János Városi Sportcsarnokból. A mérkőzés első 30 percében teljesen egyenrangú játékot mutattak a felek, hol itt, hol ott ünnepelhettük a gólokat. A 13. percben 8-8 volt az állás, míg a fél időben 14-15-ös vendégsikerrel vonultak el az öltözőkbe a csapatok. A szünetet követően a vendégek érkeztek vissza éhesebben a pályára, ugyanis 5 egymás utáni góllal teljesen átvették a vezetést. A marosmentiek pedig pontatlanul játszottak, sok hibát vétettek. Ezt a Körös Tarcsa
kihasználta és tovább növelte az előnyét. Az 54. percben már 23-30-at mutatott az eredményjelző tábla. A hazaiaknak már csak a szépítésre maradt idejük, a végeredmény Makói KC Körös Tartsai KSK 28-34. Miks István úgy fogalmazott, a meccsen saját magunkat vertük meg. A játékaink megvoltak, és megvoltak a helyzeteink is, és rengeteg zicsert igazából a befejezésekkel volt ma baj, nem tudtuk belőni, szerintem olyan 10-15 zicsert nem számoltam, de annyit biztos kihagytunk. Ha csak a felét belőjük, akkor másképp alakul a mérkőzés. Nyilván ez nem sikerült, alul motiváltak voltunk egy kicsit szerintem, és ebből adódott az, hogy rengeteg hiba volt. Akkor utána meg már az akarat átfordult, ugye még szerencsénk se volt, kipattanok hozzá, kipattantak. Rengeteg eladott labdánk volt, nagyon sok hibával játszottunk, ma nem érdemeltünk győzelmet. A csapatra még két mérkőzés vár a 2021-22-es szezonból, május 15-én agyon lépnek pályára, a bajnokságot pedig a Kunszent Mártoniak ellen zárják le. A Makói KC eddig 28 pontot gyűjtött össze, és ezzel beágyazta magát a jelenlegi tabella harmadik helyére. Előtte 33 ponttal a Mezőtúr, és mögötte 24 ponttal a Kiskumajsa áll. Érkezzenek legfontosabb híreink, még egyszer röviden. Sztárok és helyi előadók szórakoztatták a makóiakat a Majálison. György István, már csak két hónapig érvényesek a járvány alatt lejárt okmányok. 65 millióból újítják fel Pitvaroson az idősek napközi otthonát. Kedves nézőink, ne feledjék, ha lemaradtak a híradóról, anyagainkat megtekinthetik a VTV Makói YouTube csatornáján, vagy látogassanak el Facebookos közösségi oldalunkra, illetve weboldalunkra a www.makotv.hu-ra, ahol megtalálják és visszanézhetik híreinket. Híradónk után megmutatjuk a holnapi időjárást, majd műsorra tűztük a Makói József Attila Gimnázium ballagási összefoglalóját. Végezetül levetítjük önöknek a Makó FC FC Dabas labdarúgó mérkőzést felvételről. Kedves nézőink, ez volt a május 3-ai keddesti híradó. Legközelebb holnap jelentkezünk ismét friss hírekkel, tartsanak velünk akkor is. Én már a búcsúzom önöktől, kellemes estét kívánok, viszontlátásra!